Azoknak, akik 1960 után születtek, nagyon jó esélyük van rá, hogy járvány, éhínség vagy erőszak végezzen velük, állítja Hettesi Zsolt fizikus. Jó estét kívánok! Az Öldövezetben az ökológiai válságról, a fenntartható fejlődésről és a jövőről beszélgetünk. Fenntartható fejlődés vagy fenntarthatatlan fogyasztás? Meddig lehet a jövő teljesítményéből hitelekkel biztosítani a jelen fogyasztását? Mit jelent a fenntartható fejlődés fogalma? Azt kell-e fenntartani, ami most van, vagy valami egészen mást? Meddig élhetünk vissza a környezettel, és mikor mondhatjuk ki, hogy feléltük a jövőnket? Igaz-e, hogy a gazdasági válság valójában az előszele egy ökológiai válságnak? Igaz-e, hogy a kiút egy drámai és gyökeres életmódváltás lesz? A stúdióban Láng István akadémikus, Zágoni Miklós klímakutató, Hettesi Zsolt fizikus és Bogár László közgazdász. Én pedig köszöntöm az urakat a stúdióban, jó estét kívánok. Hát kezdjük ezzel az első megállapítással, amit én idéztem az Utolsó kísérlet című könyvből, ami egy tanulmány kapcsán született, hogy jutott erre a megdöbbentő következtetésre? Nem túl nehéz erre rájönni. Az ember folyamatokat figyel, amelyek a társadalomban, illetve a természetben játszódnak le, akkor úgy látszik, hogy a jövőnek azt a fajtáját, amit most gondolunk jövőnek, azt feléltük, méghozzá jelenben, meg a múltban is. Ez az Egyesült Államokban elég régóta téma. Volt egy Növekedés határai című könyv, aztán volt a Római Klubnak itt Európában egy hasonló jelentése már a 70-es években, szóval elég régóta tudjuk, hogy ez a pálya, amit követünk, ez nem tartható fenn, és most értünk el körülbelül úgy a végéhez, hogy már nincs biztosítva a jövőnek az energiája, a környezete, és általában is semmiféle olyan forrása, amiből ez a társadalmi lét tovább folytat. De hogy lehet egy ilyen határt hozni, hogy akik 1960 után születtek? Éppen ez a 60. Ez egy olyan jól hangzó állítás, mert ők elég fiatalok ahhoz, hogy biztosan meglássák azt, hogy ezt a társadalmat át kell rendezni. Egyébként az átrendeződés úgymond elkezdődött, itt van ez a gazdasági válság, amelyik már mutatja, hogy nagy baj van a folyton növekvő fogyasztói társadalommal, és látszik, hogy akik 60 után születtek, hát megérték, ami kezdődik most. Mit szólnak ehhez az urak? Professzor úr, hát én már 60 előtt születtem, úgyhogy számomra ez egy kicsit közömbös is, ezt is mondhatnám, mert válság ide, válság oda, nyilvánvalóan az én élettartomam egy meghatározott ideig tart még, és kész. Én azt hiszem, hogy a válság az komoly dolog, az ökológiai válság is, ezt komolyan kell venni, és hát alapvető átrendeződésre van szükség, gazdaságban, fogyasztásban, szennyezésben, és elsősorban a politikákban. Gazdaságban milyen átrendezést lehetne elképzelni? Hiszen a pénz a mozgatórugója mindennek. Bemutatkozással szeretném kezdeni. Én 36 évvel ezelőtt vettem át a közgazdász diplomámat a Tolbuhin körútról nyíló Dimitrov téri Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemen. Ez azt hiszem sok mindent elárul. Kiderül belőle például az, hogy az a valami, ami önmagát szocializmusnak nevezte, az tulajdonképpen csak egy brutális politikai kapitalizmus volt, tehát nincs más a világon, legalábbis jó ideje, csak kapitalizmus, és ez a kapitalizmus nem más, ez, ha úgy tetszik, egy 36 éve közgazdász személytől, ez én vagyok, ez egyértelműen a lehető leghatározottabb önkritika, az a valami, ami közgazdaságtannak nevezi magát, az, ha úgy tetszik, cinikus gátlástalanul kiszolgálójává vált annak a globális kapitalizmusnak, ami maga a fenntarthatatlanság. Ezt nagyon jól fejezi ki Milton Friedman szállóigévé lett híres mondása, hogy the business of the business is the business. Na most ebben minden benne is van. Ennek az a lényege, ugye az üzletben az az üzlet, hogy üzlet, és ha jól hangsúlyozzuk, akkor így is értjük. Az a lényeg, hogyha valami neked üzemgazdasági szinten és rövid távon, tehát időben és térben korlátozott körülmények között profitot hoz, akkor abban tehát nagyobb a bevételed, mint a ráfordításod, akkor abban az esetben se tétovázz ezt a tevékenységet folytatni, sőt bővíteni, ha közben egyébként tudván tudod, hogy mondjuk 100-szor akkora kárt okozol, pusztítást okozol, akár a külső természetben, akár az emberi létezés belső természetében, ami ugye a szociokulturális szövetrendszer, mert minden, ezt azért szögezzük le, minden ökológiai kár az valójában szociális kár is, tehát ez nem elválasztható egymástól. Nyilván azért fáj nekünk első, mert egyébként nem fájna, mert belenyír, ha úgy tetszik, brutálisan szétroncsolja az emberi létezés belső természetét is. Tehát az ember ma egy olyan létmódban él, hogy akkor befejezzem, és a közgazdaságtan ezt azért nem tudja kifejezni, mert a közgazdaságtan ennek a létmódnak az uralma alatt áll. A közgazdaság
igazságtalan, nem tudomány, sőt nem is önálló létező, hanem gyakorlatilag egy magyarázó ideológiája annak a hatalmi rendszernek, ami maga a fenntarthatatlanság, hiszen azt hirdeti, még egyszer mondom, hogy létezik profit, nem létezik egyébként profit csak azért látszik, hogy létrejöhet a profit, mert mögötte létsebek vannak. De hogyha felfejtenénk ezeket a létsebeket, akkor kiderülne, hogy profit nem létezik, azért kimutatható, mert mögötte ott van az az ökológiai, tehát a külső természeten és a belső természeten esett sebeknek a tömege az elmúlt néhány év. Sokan azt mondják, hogy pénzzel nem lehet kezelni ezeket a folyamatokat, mert maga a pénz okozta. Ezt nem tudom, hogy így látja-e a tanulmánykészítése kapcsán. Az valószínű, hogy mikor a folyamatok elszabadultak a világban, tehát hogy hagytuk, hogy a kamatos pénzrendszer átvegye az uralmat minden fölött, az meghajtotta úgy a gazdaságot, hogy mert a gazdaság az energiafelhasználással jár, méghozzá ugye ha nő folyton a kamatos kamat miatt, akkor maga a gazdaság és maga az energiafelhasználás, meg bármi más is így kell, hogy nőjön. Tehát menet közben kizsákmányoltuk a földet. Egy összehasonlítás a középkorban, amire talán azt lehet mondani egyesek szerint, hogy fenntartható volt, mások szerint nem. Itt éppen az előtérben arról beszélgettünk, hogy mit tekintünk annak a pontnak, ami után megváltozott az egész. Sokan a letelepedést, mások az iparosodást, de most ez nem is érdekes. A középkorban egy ember körülbelül 3-4-szer több energiához fért hozzá, mint a két keze munkája. Ugye voltak lovai, szélmalmok, vízimalmok. Tehát mondhatjuk úgy, hogy egy embernek 3-4 erőforrás rabszolgája volt. Mai nyugati társadalomban ez a szám mondjuk 100. Tehát helyettem egy nap a villanyáram, meg az olaj, meg a minden 100-szor többet dolgozik, mint én a két kezemmel tudok. Hát azért ezt lehet érezni, hogy ez csak addig fenntartható, amíg van korlátlan, úgymond azt lehet mondani, hogy szemétként kezelhető energia. Vajon hol a határ és hol van ennek a folyamatnak a vége? Nem tudom, hogy Zágoni Miklós például egyetérte ezzel. Hát én úgy látom, hogy alapvető strukturális változások előtt áll az emberiség. Ez teljesen egyértelmű. Igazából nem látszik az értelme annak, amit csinálunk. Rengeteget dolgozik az egész emberiség. De miért? Nagyon kevés eredmény. Tulajdonképpen a létfenntartás elemi szintjét éri el ebből a 6,5 milliárdból 4,5-5 milliárd egész napi munkával, miközben teljesen értelmetlen mennyiségű munkát végzünk, és teljesen értelmetlen mennyiségű szemetet termelünk a világra, hatalmas mennyiségű energiát használunk fel. Ha a szerkezet meg nem változik, tehát ha meg nem találjuk, hogy miért is vagyunk itt a Földön, és mivel akarjuk ezt a 60-70 évünket értelmesen eltölteni, akkor ennek a válságnak a feloldása igazából nem lesz releváció. Akkor beleesünk még egyszer ennek egy fokozottabb hullámába, és nem találjuk meg azokat a tényleges kiutakat, amivel, hát most csak Magyarországról beszélek, ez a 10 millió ember értelmesen, rombolás nélkül, drasztikus energiafelhasználás nélkül mégis a környezetéhez valahogyan, a meglévő, megmaradt környezetéhez valahogyan illeszkedve tudna élni. Én szerintem ennek a kiútnak a keresése volna a válság felszámolásának fő útja. Mindjárt mi is keressük a kiutakat, előbb azonban nézzünk meg egy összefoglalót, amelyet a szerkesztőnk készített. Amikor valaki hitelt vesz fel, egy olyan fogyasztást előlegez meg, amelynek majd a jövőben termeli meg a pénzügyi fedezetét. Ha a Föld népessége túlfogyasztja környezetének javait, akkor egy olyan fogyasztást előlegez meg, amelynek természeti erőforrás fedezetét a bolygó még nem termelte meg. Pillanatnyilag fogyasztási deficitünk nagyjából harmadbolygónyi, azaz jóval többet fogyasztunk el a rendelkezésre álló egy földnyi erőforrással szemben. Szakértők szerint a pénzügyi válság jó figyelmeztetés arra nézve, hogyha túl sok hitelt veszünk fel, azaz túl sok fogyasztást előlegezünk meg, azt előbb-utóbb nem tudjuk visszafizetni. Ma a pénzügyi rendszer, holnap az ökológiai rendszer omolhat össze, de azt nem lehet majd pénzzel feltámasztani. Márpedig az előrehozott fogyasztás árát egyszer meg kell fizetni valakinek, a pénzpiacon ugyanúgy, ahogyan az ökológiai javak piacán is. Mivel fizetünk majd a természetnek azért, hogy feléltük az erőforrásait? Ezt lehet? Hát a nagy hajtóerő már 200 éve az emberiség létszámának hihetetlen nagy felgyorsulása. Néhány adatot, ha megenged. Olyan dátumokhoz kötöm, amelyek közismertek. 1972 ez a Stockholmi világkonferencia, akkor 3,86 milliárd. 84 a Brundtland Bizottság megalakulása, 4,77. 92 Rio, 5,45. 2002 Johannesburg, 6,23.
jelenleg 6,7, és a 8 milliárd az biztosra vehető a következő 15 év múlva. Szóval ez a Föld túlnépesedett. És ezt ki kell mondani, még akkor is, ha ez fájó tétel, és ennek következtében a fogyasztásnak azért van egy minimális szintje, amely minimális szint is már több, mint a Földdel tartó képessége. Most nem beszélek a luxus dolgokról. Na de honnan tudjuk egyáltalán, hogyan lehet rávenni minket, embereket arra, hogy érezzük és tudjuk, hogy mi az, ami még feltétlenül szükséges ahhoz, hogy éljünk és boldoguljunk, és mi az, ami már nem. Egyáltalán a tudósok, a szakemberek tudják-e azt, hogy mi lenne egy elképzelhető, egy fenntartható élet egy ember számára? Ha most arra gondolok, hogy az ősközösségi társadalomban egy ember mennyi javat birtokolt, az ilyen divatos szóval egy reklámszatyorba belefért, mert ők állandóan vándoroltak, mi meg teherkocsikkal költözünk. Tehát nem az anyagi javak birtoklása, hanem a közösségi társas életmód, és általában is mindaz, amire a hosszú-hosszú törzsfejlődés alatti genetikai örökségünk az bennünket eleve rendel. Tehát a közösség, a társaság, és nem az, hogy mondjuk bambuljuk a tévét délutánonként, mikor már ledolgoztuk a 8 óránkat, hogy úgy mondjam, ami egyébként körülbelül 2-szer több, mint amit értelmesen tudunk dolgozni. Hogy de azért 6 után szabad nézni, ez így 20-25 perc. 20-25 perc, igen. Viszont, hogyha nincs fogyasztás, vagy legalábbis lecsökken a fogyasztás, az pedig a gazdaság sínyli meg, nem? Hát az a gazdaság valóban megsínyleni, amit ez szerint a pusztító logika szerint, tehát a tőke logika szerint, de ezt kell megfordítani. Tehát pontosan az derül ki. Tehát ez a válság, amit átél az emberiség, ez döntően azért mondjuk ki, és ez eddigiekből is felsejlett, lelki, erkölcsi és szellemi természetű. Tehát az emberiség az egész önmaga létmódját nem tudja értelmesen berendezni. Ugye hagyta, ez a palacból kiengedett szellemmeséje, tehát hagyta, hogy olyan viszonyrendszer kerekedjék fölébe, ez a tőke viszony lényege. Annak a tőke viszonynak a lényege, mondjuk ki nyíltan, itt is beszélgettünk erről, a tőke számára csak az a megnyugtató megoldás, hogyha 24 órás a napi munkaidő, és az ezért fizetendő bér nulla. Csak azért nem teszi ezt, egyébként a eredeti tőkefelhalmozás korában majdnem elérte ezt a szintet, azért nem teszi, mert tudja, hogy rövid úton elpusztulnának a munkaerőállatok, ennek következtében egy kicsit 24 óra alá kellett mennie a napi munkaidőben, és nullánál egy picit többért kell fizetni. De ez jelzi a legjobban azt az abszurditást, tehát mondjuk ki, a tőkeviszony az egy abszurditást, és ugyanúgy a kamat is egyébként egy abszurditást jellemez, tehát a mai világ a megvalósult abszurditások világa, ilyen értelemben véve ez engem emlékeztet, nem véletlen, a 60-as évek, talán emlékeztek még rá néhányan, a Zsolt már ugye kevésbé, amikor az első amerikai rajzfilmek bejöttek, a rajzfilm figurák gyakran rohantak, és jött a szakadék felett is rohantak, ott a levegőbe, bam, és akkor egyszer csak egy pillanatra megtorpantak, szűzanyán maguk alá néztek, és akkor zuhantak le. Na most ez a világ tulajdonképpen már régen ebben a fázisban van. A szakadék felett rohan a szakadék felett, így van, csak még egyenlőre különböző, és ezt érdemes lenne ebben a műsorban már ugyan nem, hogy melyek azok a nagy erejű média, akkor mondjuk ki, a virtuális valóság hatalmas, gigantikus médiagépezetei keltik azt a végzetes és hamis látszatot, hogy ez a világ még létezik, de valójában már nem létezik, mert alatta nincs már semmi. Mi kell ahhoz, hogy lezuhanjunk a szakadékba? Most már semmi. Zuhanjunk éppen. Most egy tantörténetet hadd mondok el röviden, hogy az 1950-es években India 300 millió embert tartott el. Nem volt gépesítés, kézzel öntöztek, és így tovább. És éheztek. És a nyugat megszánta őket, nekik adtuk ugye a Pandora szelencéjét kinyitva a palackot, ugye nekik adtuk a műtrágyázást, a traktorokat, meg a villamos szivattyúkat. Na most, ugye az energiaválság miatt ez nem olyan sokáig folytatható már, hogy ők megvegyék az olajat, meg az áramot, meg megtermeljék maguknak ahhoz, hogy eltartsák a most már 1 milliárd embert. 1 milliárd embert tartanak el úgy, hogy műtrágyáznak, meg hasonló. Közben tönkrement a föld, és nincs víz a nagyvárosokban. Ha kivesszük a rendszerből mondjuk azt, ami fenntartja ezt, tehát az energiát, akkor a tönkrement földekkel, víz nélkül India még azt a 300 milliót se fogja tudni eltartani, aki 1950-ben még eltartható volt, meg közben tönkrement a környezet. És most gondoljuk meg, ott 1 milliárdnál többen élnek, tehát mondjuk azt, hogy 70%-a az embereknek ott ballaszt, ezek nagyon csúnya és nagyon kemény dolgok. Kínában is ugyanez zajlik, tegyük hozzá. Tehát azt, amit a sikerjelentések mondanak Kínáról és Indiáról, az csak azért lehetséges, mert az árnyoldalait egyelőre, és ez nyilván a globális tőke és a globális média logikája, azt igyekeznek természetesen. A szőnyeg alá, hogy láttuk a szőnyeg alá söpörni. Na jó, de mi Magyarországon vagyunk, mi lesz velünk? Én egy magyar adatot mondok, ami alátámasztja ugyanezt. Megnéztem a statisztikát. 1938.
Akkor az országban volt 10 000 személygépkocsi és 813 000 ló. Ma van 60 000 ló és 3 millió személygépkocsi. A lakosság körülbelül ugyanaz. 10 millió körüli. Tehát ez azt mondják, hogy fenntarthatatlan fejlődés, amiben élünk. Ez egyértelmű, ezt ki lehet jelenteni. Ezt már mindenki tudja is, csak még nem tud. Tehát azok a világerők, tehát a világhatalmi erők nem engedik, tehát azok nem engedik. Azért mondom, a virtuális gépezetek nem engedik láttatni, hogy már valójában réges-régen a szakadék felett járunk, és ebből kikerülhetetlenül lezuhanás lesz. Akiknek az az érdekük, mert tudnék, addig is fogyaszt. Tehát addig is engedelmes munkaerős fogyasztóerő állatként üzemeltethető az emberiség, de nagyon nagy lesz ez a most már mindenképpen bekövetkező, tehát figyelem, barátaim, tisztelt tévénézők, ez nem egy ilyen választható lehetőség, és még kikerülhetjük egyebek. Tehát ez az összeomlás most már minden körül. Az emberiség szerintem legalább egy évszázada már elvesztette, tehát egy évszázada túl van azon a kritikus ponton, vagy legalábbis a 20. század elején lehetett az a kritikus pont, amin túllépett, és azt követően már ez semmiképpen nem elkerülhető. A nagy kérdés csak az, hogy teljes sebességgel megyünk-e neki a lét legvégső sziklafalának, vagy lesznek olyan mechanizmusok, amelyek ezt ellenőrizhetővé és értelmesen lelassíthatóvá teszik valamelyest. A szkeptikusoknak mit mondana a tudomány? Mivel lehet ezt alátámasztani? Akár a gazdasági, akár azt, hogy egyáltalán ilyen állapotban vagyunk. Tessék arra gondolni, hogy a fenntarthatóság valójában egy állatfaj esetében, egy őz esetében, ami egy embertömegű lény, ugye, egy 60-70 kilós őszik, aki él az erdőn és a mezőn, ő belőlük kb. 100 millió példány tud a Földön harmóniában élni a környezetével, teljesen ugyanúgy ahogy ő megkapta. Most nem 30 millió évre, nem 3 millióra, nem 300 000-re, mi csak 300 évre sem tudunk ebben a tempóban előre látni, hanem úgy tűnik, hogy ez az egész begyorsult, és egy ilyen 30 éves időtávon változtatjuk meg az életünket. Én tessék arra gondolni, hogy mennyi energia, mennyi erő, mennyi lehetőség van az ember kezében arra, hogy átalakítsa a környezetét egy őszhöz képest. Ugye? És az őz is a maga fenntartható módján leéli az életét. Ehhez képest az ember elképesztő módon ipartelepek létesítése, utakkal vág, nyes, tép, szakít. 80 éven keresztül, és nem lesz tőle boldogabb, nem megy tőle előre, hanem igazából egy gigantikus környezetromboló gépezetté vált. De hogyan lehetne rávenni az embert arra, hogy változtasson az életmódján? Milyen alternatívák, kiutak, lehetőségek vannak? Mi erről írtunk egy könyvet, amelyikben ezeket a kérdéseket alapvetően tárgyaljuk, és ott ez az utolsó kísérlet, mert ez tényleg az, amit most folytatunk. Itt tényleg nem csak arról van szó, hogy a fogyasztás egy részéről le kell mondani, méghozzá túlnyomó részéről le kell mondani, hanem arról is szó van, hogy a gondolkodásunkat át kell alakítani, ami hát itt még vitatkozhatnánk, illetve beszélgethetnénk róla, hogy mikor siklottunk le erről a pályáról, de mindegy is, az biztos, hogy lesiklottunk. Tehát valami egész más. A könyv is leírja, hogy nem arra vagyunk mi károsztatva, hogy egész életünkben vacakokat gyártsunk, és délután megvegyük azokat a vacakokat. Tehát a kiút az valami nagyon-nagyon gyökeres fordulat, amit föl kell fognunk, hogy ahogy Laci is mondta, nem kikerülhető. Na de milyen fordulatok, mit képzeljünk el? Most én nem akarom elvenni öntől a szót, mert ugye ír a tanulmányában arról, hogy közösségek felé kell menni, meg kell tudni gyógyítani magunkat, mert az első, ami összeomlik, majd az egészségügyi rendszer lesz. Itt nagyon sokban összecseng egyébként a közgazdász úr által írt nemzetstratégiával is. Tehát hogy kell ezt elképzelni? Hogyan kellene most változni? Ha valaki azt gondolja, most innentől mondjuk megnézi ezt a beszélgetést, és úgy érzi, hogy tényleg kell valamit tennie, akkor az mit tegyen? Végig kell gondolni, hogy az élete hol függ energiától például, mert az nagyon hamar el fog most már tűnni a rendszerből. De persze aztán utána még évtizedeken, hanem évszázadokon keresztül fogunk szenvedni attól a környezetroncsolástól, amit okoztunk. De most az egy más kérdés. Ha rövid távon gondolkodunk, akkor egy biztos, hogy a mai ember ebben az önző magányában, amiben belekényszerítette ez a látszólagos társadalom, ami van, nem tud egy maga megállni. Ha nem keres nagyon szoros közösségi kapcsolatokat másokkal, akik ugyanígy gondolják, egyedül nem fog tudni ennek az árnak ellenállni. Ez azért nagyon érdekes, amit mond, mert nemrég olvastuk Mihály Péter közgazdász nyilatkozatát, ami arról szólt, hogy a jövőben nem lesz szükség falvakra, mert hogy túlhaladta az idő, és van még egy nagyon megdöbbentő mondat, hogy a falu csökevény.
Hát ez a pusztító logika fejezi ki a legjobban azt, hogy milyen morális helyzetben van az emberiség. Pontosan ez ugyanaz a szupertőke. Mihályi Péter egyébként régóta nagyon következetesen ezt a pusztító logikát képviseli. Ez tulajdonképpen maga az az egész globális kapitalizmus, amiben létmódjában élünk, maga a folytathatatlanság, létfelélő, ha szabad így fogalmazni, egy önpusztító rendszer. Tehát ennek az önpusztító rendszernek a lényegét kellene megkeresnünk, megtalálnunk azokat a világhatalmi mechanizmusokat, amelyek ezt a nyilvánvaló öngyilkosságra rákényszerítik jelenleg az emberiséget, és ezeken kellene alapvetően változtatni. A nagy problémát az okozza, hogy ezek a hatalmi szerkezetek ma rejtve, vagy rejtőzködő jellegűek, tehát igyekeznek semmiféle, és ezért is mehet a világ ezen a pusztító úton, és ez teszi rendkívül veszélyessé, és egyelőre nagyon bizonytalanná a kiutat, mert azok a főszereplői ennek a világhatalmi, ennek a önpusztító világhatalmi rendszernek, akik tehetnének valamit, azok jelenleg nem csak, hogy nem tesznek semmit, és fenntartják ezt a rendszert, hanem ráadásul önmaguk létét is tagadni igyekeznek, sőt, ha úgy tetszik, gondolatbűnözőknek állítják be azokat, összeesküvés elméletnek és a többi, akik egyáltalán az ő létezésüket feltételezik. Na most ez így biztosan nem fog menni. Tehát ha ezen nem tudunk változtatni, hogy a világ véleményhatalmai rendszereit nem tudjuk rákényszeríteni arra, hogy vállalja a maga létezésének felelősségét, akkor az emberiség nagyon sötét Azon az jövő kérdés, elé hogy néz. hogyan lehetne, de mennyi időt ad még nekünk a Földünk? Hát én ezzel úgy vagyok, hogy ugye a diagnózis tökéletes, a terápiáról még vitatkozunk. Az én nézetem nagyon egyszerű, pozitív és negatív. Én úgy gondolom, hogy a fenntartható fejlődés az olyan, mint a fizikában, az abszolút nulla fok. Elérni soha nem lehet, ez a pessimizmus, de megközelíteni lehet, ez az optimizmus. Hadd mondjak az optimizmusot, persze. Ugye a pessimista azt mondja, jaj, hát ez a helyzet borzasztó, ennél rosszabb már nem lehet. Optimista. Dehogy nem. Hát köszönöm Nagyon szépen, végszó. kicsit feloldottuk jó végszónak. Azért reméljük, hogy a nagyon negatív forgatókönyv az nem következik be, mondjuk ahhoz biztos, hogy tennünk kell nekünk. És köszönöm szépen, uraim, a témát még folytatjuk. Köszönöm. Önöknek pedig köszönöm, hogy velünk tartottak. Tegyék ezt jövő héten, és a szokott időpontban várom Önöket viszontlátásra.